Szóval, üdvözlök minden kedves rákattintót, aki rákattintott erre a videóra. Te ott a képernyő mögött, aki most nézed ezt a videót. Üdvözöllek téged a Kanadában készült vlogom második részében, amiben elmesélem, hogy milyen a kanadai élet. Nagyon fejezzük be ezt a hangsúlyt. Szóval amikor első nap kijártunk a házból, nagyon-nagyon furcsa volt a levegő, mivel Montreal sziget, ezért sok víz veszik körül, és nagyon párás a levegő, ami miatt egy kicsit olyan, nekem nem tetszett így a hegyi levegő után, nagyon-nagyon párás, erős levegő, nem esett jól, azt megmondom őszintén. Igazából mindegy, nem fontos, tehát kicsit más volt a levegő, de nem csak a levegő, hanem az autók, a buszok, az emberek, ugye sokféle ember van arrafele, nyelvek. A főnyelv a francia, de általában minden ember tud angolul is. De a főnyelv a francia, tehát amikor például a táblára, a stop táblára nem az van kiírva, hogy stop, hanem hogy Arrêt. igen, na, az van kiírva. Nem akartam én elmondani, hogy ejtem azt a szót, mert szerintem vannak olyan emberek, akik úgy néznek engem, hogy értik, vagy tudnak franciául, és kiröhögnének. Akkor megérkeztünk Montrealba, 3 napra rá, addig úgy körülbelül a barátaink, akik behoztak minket a reptérről, körülvezettek, megmutatták az üzleteket, mi mennyibe kerül, mit hol tudunk venni, mit hol keressünk, mi jó minőségű, mi rossz minőségű, stb. Szóval, mire oda jutottunk, 3 napra rá, mentünk kórházba először. Ugye mivel elvileg a műtétem dátuma az június 23-a volt, ezért addig még volt egy pár napunk, egy szűk hónapunk volt, hogy megszokjuk az ottani környezetet, az embereket, bejárjunk a kórházba egy párszor, elbeszélgessünk velük, megbeszéljük pontosan, hogy legyen, stb. Szóval miután bementünk első nap, beszélgettünk, találkoztunk az orvossal, megvoltak a vizsgálatok, ilyen vérvétel, CT-szken, vizelet, minta, stb. Megkaptam a kezelést, arról is majd lehet, hogy fogok készíteni a videót, amikor Bukarestbe szoktam bejárni 4 havonta, megkapni egy ilyen üvegcsont, ilyen csont, sűrűségi, mindegy, tehát egy kezelést, ilyen az üvegcsont problémára egy kezelést, de a vicc az, hogy amikor elsőként beléptem, akkor semmi kórházi hangulatom nem volt, mert nem úgy nézett ki, mint egy kórház. Ugyan tény, maszkot azt kellett hordani mindenhol, de kórházi hangulat nem volt. Tehát tényleg nem volt. Semmi. Mi azután jött az, hogy van egy ilyen hely, hogy Montreal, így írják le, és az a hely, tehát onnan az egész város be lehet látni, mindent felhőkarcolóval együtt, és felmentünk, úgyhogy az a látvány, ami ott volt, az zseniális. Nézzétek meg! Aztán kigyönyörködtük magunkat, fogtuk és bementünk a városközpontba, ahol ismét körülnéztünk, megnéztük a fentről látott felhőkarcolókat, közelről is. Elvileg 65 emeletes felhőkarcolók vannak ott, és hogy brutál magasak. Tehát tényleg 65, csak képzeljétek el, hogy egy 10 emeletes tömbház mekkora, akkor képzeljétek el mellé 65 emeletes tömbházat. Tehát következő nap, amikor bementünk, akkor kaptam meg a kezelést, az egy olyan 4-5 órát kellett bennülni, amíg befolyt a perfúzió. De erről majd szeretnék részletesebb videót csinálni, akkor majd mindent részletesen meg fogtok tudni, hogy is zajlik egy ilyen kezelés. Aztán bejött az egyik ortopéd orvos, aki elvileg műteni akart engem, és azért jött be, hogy elmondja, hogy mi a helyzet. Mert ugye akkor már megvoltak a röntgenképek, és ő már röntgenképek alapján már megmondta, hogy mi a helyzet most jelenleg. A vizsgálatok eredményeképpen lemondtak a rúdcseréről, amiért eredetileg készültünk és mentünk. Mondván, hogy a csípőm és a gerincem sokkal fontosabb, tehát a rúdcsere az csak a legutolsó. Ami azt jelenti, hogy a csípőmmel kell először kezdeni, vagyis végül is erre a döntésre jutottak, hogy a csípőmmel valamit kell kezdeni, mert nektek még nem is mondtam, de most azért vagyok jelenleg kerekesszékbe, mert a csípőmnek a combcsont feje így
így kicsúszott egy kicsit így a helyéről, tehát tegyük fel, hogy ez a combcsontfej, és így egy kicsit így kicsúszott, de ennyi. Igazából nem tudok ráállni, meg tulajdonképpen nem tudom azt a lábamat használni, de ennyi. Ami nagyon-nagyon durván érintett, mert ugye azt mert ugye jártam, az itt a novemberi törésem előtt jártam. És ami nagyon durván érintett, hogy az ortopéd orvos azt mondta, hogy én többet soha az életben nem fogok tudni járni. Ez nagyon durván érintett, nagyon nehezen tudtuk megemészteni ezt a gondolatot, úgyhogy igen, ennek kellett egy kis idő. De az ortopéd orvos, aki bejött, ő azt mondta, hogy soha többet nem fogok tudni járni, mivel a csípőm a szolgálatot felmondta. Szóval én kerekesszékbe fogok meghalni. Jó, ez most lehet egy kicsit durva, de tényleg így mondta. Nem szó szerint, de értitek. Aztán ezzel a csípőmmel kapcsolatban 3 lehetséges opciót ajánlottak fel. Mégpedig, hogyha Kanadában laknak, akkor ő még azt mondaná, hogy várjunk még pár hónapot. Csak hogy mi nem Kanadában laktunk egyrészt, másrészt meg az útlevelünk az hamarosan járt le. Tehát októberben már mindenütt haza kellett volna jöjjünk, mert az útlevelünk az lejárt. Másik opció az az, hogy így, a csontom most tegyük fel, hogy így van, jó, nem pont így kell elképzelni 2 kézfejet, de mindegy. Tegyük fel, hogy ez itt a combcsontom, ez meg a feje. Tehát tegyük fel, hogy ez így visszamegy, ez volt a második lehetőség, megpróbáljuk visszatenni. Na szóval ők azt mondták, hogy így 6 hetet kell gipszbe üljek, nekem nagyon fog fájni, és nagyon kockázatos műtét, nagy műtét. És a harmadik opció, amit ők pártoltak, az az, hogy ezt az egész combcsontfejet így innentől így levágni. És akkor kész. A csont az így létezik, de tegyük olyan, mintha nem volna itt is. Többet nem tudnám mozgatni a lábamat, nem lebénul, mert érezni tudnék, csak így kézzel így kéne tenni arrébb. Tehát az nem volt jó. Ugye ez minket nagyon durván érintett, lesütött a hír, nem erre számítottunk egyáltalán, mi rúcseriért mentünk ki Kanadába, és nem erre számítottunk, hogy ez fog történni, de ez történt. Szóval ott volt, kellett volna válaszunk a 3 lehetőség közül, és meg kellett volna írjuk nekik e-mailben, hogy akkor melyiket válasszuk. Szóval ez miután megvolt, ismét felmentünk a Montrealra, megnézni, hogy este milyen a város. Ez a látvány, ez zseniális. Nem tudtam jó felvételeket készíteni, mert nagyon sötét volt már. Aztán, hogy legyen egy kis jó hír is, pár napra rá elmentünk a Space for Life nevezetű botanikus kertbe, ahol több ezer fajta növény volt, gyönyörűek voltak, tehát nincsenek szavaim, tehát tényleg gyönyörűek voltak. Ide bevágok pár képet, nagyon videókat ott nem készítettem, de amit készítettem, azt bevágom, inkább képeket vágok be, úgyhogy igen. Június 19-én bementünk a központba megint, hogy megnézzünk pár érdekes autót, mert ugye Kanadába tartották az idén a Forma 1-et, úgyhogy ott nagyon nagy menet volt aznap. Voltak itt ilyen luxus Lamborghinik, így félreállítva, mint egy múzeumban így meg tudtad nézni őket, meg mindent, tehát aznap azért mentünk, és nagyon... És vagány volt nagyon, tehát élveztem, tehát lehetett ilyen szuprás kis lapot kérni, amin írt az autónak a tulajdonságait, amellett fotózkodtunk, meg minden volt aznap, tehát aznap mulattunk, maradjunk annyiba. Még aznap megnéztük a Notre Dame Bazilika másolatát is, ami ott van Kanadában. Az egyik tornyát most renoválják, de amúgy beengedtek minket, mert már elég későn mentünk oda, csoda, hogy még beengedtek, de gyönyörű volt belülről. 3 emeletes volt, és éppen mi se közben mentünk be, de nézzétek meg, mindenről vágok be közbevágó képeket, tehát nézzétek.
Június 20-án utoljára találkoztunk az ortopéd orvossal, aki kitartotta a véleménye mellett, miszerint vágjuk le a combcsontfejet és kész. Ez a legegyszerűbb mód. Megkért, ugye ahogy mondtam, hogy megkért, hogy döntsük el, válasszunk a 3 lehetőség közül, és küldjük el neki e-mailbe a válaszunkat. Ismervén az ottani dolgok sebességét, mi körülbelül egy másfél hét gondolkodási időre vártunk. Tehát annyira számítottunk, hogy körülbelül annyit adnak időt, hogy gondolkodjunk. Hát nem. És ez volt június 20-án. 22-én a szülinapomon felhívtak minket, hogy aznap még döntsük el, és küldjük el nekik a válaszunkat, hogy mi legyen a lábammal. Na de, hogy legyen egy kis izgalom, ennek a videónak most vége lesz. Pár nap múlva érkezik a 3. rész, úgyhogy addig is én további szép napot kívánok nektek, és szevasztok!